Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol megszokhattátok, hogy általában Flora városát, ezt az európai stílusú várost építjük föl, de ezen a héten úgy gondoltam, hogy csináljunk valami újat, és mivel lassan Flora városát úgy is kivezetjük, így innentől kezdve 2 hetente fog a Flora tartalom jelentkezni, minden második héten pedig egy újabb vagy már létező város életébe fogunk bele pillantani, illetve azt fogjuk fejleszteni. Jelen esetben ez a 10.000-11.000 lakosú Eurográd lesz, amely szintén európai stílusú, azonban itt még nagyon sok minden dolgot lehet csinálni. Először is például helyre kell tenni a költségvetést, hiszen én ezzel a várossal június óta nem játszottam, most a csütörtöki stream alkalmával sikerült újra elővennem, másodszor pedig a vadonatúj német épületekkel, a Region Pack-es német épületekkel fogom szebbé, jobbá tenni ezt a várost, és ennek a videónak a végére nem csak a költségvetésünket sikerül majd helyre rántani, hanem közel 3-szorosára fog növekedni Eurográd lakossága. Ez a hétfői városépítés, tartsatok velem! Lángolj fel a lelkünkben, szép égi szikra szent öröm, térj be hozzánk, drága vendég, tündökölj ránk fényözön. Itt van a mi Eurográdunk, akkor rögtön el is kezdett lefele menni a népességnek a jókedve, mert hogy elég magas a bűnözés. Amely magas bűnözés simán tudunk azzal kezelni, hogy építünk egy rendőrállomást. Rendőrfőkapitányságot még nem lehet, de ez talán nem akkora probléma. Most látom egyébként, és ez nagyon durva, hogy a német és a francia rendőrállomás ugyan csak annyiban különbözik egymástól, hogy a francia az 15-tel nagyobb börtönkapacitást nyújt számunkra, ugyanakkora a rendelkezésre álló rendőrkocsik száma is, viszont 3-szor annyiba kerül a fenntartási költsége. Jó, akkor már csak ez is meggyőzött, hogy a német típusú rendőrállomást építsem, méghozzá nekem ez itt tetszik, ez a helyszín, ide jöhet mindjárt ez a dolog, csak itt ezt kibontom, és akkor ide. Rögtön az elején már leteszek egy német stílusú épületet, mert a 11.000 az azért jóval olcsóbb, mint a 30.000. Közben egyébként megnézem azt is, hogy akkor mennyibe kerül a Small Police Station, az pedig 15.000. Úgy tűnik, hogy akkor árérték arányba ez éri meg legjobban ez a német rendőrség, de természetesen majd még a különböző pekkekkel együtt lesznek egyéb épületek is, gondolom, hogy rendőrségek is. Eddig ebből 2 packben volt rendőrség is, és tűzoltóság is. És van még egy adósságom az előző részből, több is. Az egyik az, hogy már is elkezdett bezuhanni a pénzünk, mert hogy ugye ez még egy júniusi tartalom volt, én június óta nem is nyúltam ehhez a játékhoz, ami még az Economic Patch előtt jött létre. Úgyhogy ennek megfelelően most ezzel kéne valamit csinálni, megnézem, hogy van-e posta elszámoló központ, vagy valami hasonló, mert hogyha van, akkor azt ki lehet kapcsolni idéglenesen. Az egyetemet, college-ot azt nem, de úgy látom, minthogyha high schoolból talán többletkapacitásunk is lenne, mint ami kéne. Oké, ezt nyugodtan le lehet idéglenesen zárni. Tehát ez egyik dolog, amit mindenképpen meg akarok tenni, hogy mérsékeljük kicsit a veszteségeinket. A másik dolog pedig az, hogy van itt nekem egy olyan adósságom, hogy elkezdtem itt föld alatt építeni a villamost. Ami az a probléma, hogy ez gyakorlatilag teljesen használhatatlan, mert nem igazán tud ide kapcsolódni, úgyhogy
akármennyire is akartam volna, hogy ez működjön, de akkor ennek a sorsa, ennek a résznek, én még itt be se indítottam a villamost, az lesz, hogy ezt itt lerombolom, megfogom, és ennek a helyébe fölépítek egy olyan villamost, amely már valóban ki fogja tudni szolgálni az utazási igényeket. A lehető legegyszerűbb oldalból fogom meg a dolgokat, ez se kell nekem ide egyelőre, de ezt majd valahogyan ki fogom pótolni. A lehető legegyszerűbbből ben pedig úgy lehet megfogni a dolgokat, hogyha a Europe Avenue-ra fogom rátenni a villamos sínt. Ugye ez egy európai stílusú város, viszont akkor már jobban szeretem ezt alkalmazni, mert akkor jobban el fog különülni egymástól a villamos pálya, illetve az út, és kevésbé fogják majd egymást zavarni. Nézzük akkor. Tehát építkezzünk is errefele. Nagyon tetszik ez egyébként, hogy a körforgalmon is keresztül tud menni a villamos, és akkor itt kell nekünk ezt lecsatlakoztatni. Nem biztos, hogy ez a legszerencsésebb az autópálya előtt, illetve van még egy alternatív megoldás, ami most jutott eszembe, hogy alkalmazhatnánk, ez pedig az, hogy tulajdonképpen itt mellette is mehet a pálya, mert miért is ne? Ebben az esetben itt vissza tudom szedni a dolgokat, méghozzá itt. Igen, ez egyébként rá is fog férni erre a részre, mert hogy már alapból látszik az, hogy zsúfolt, és akkor itt sokkal realisztikusabb képet lehet csinálni. Itt te még át tudsz menni, és utána tudsz lefele menni. Kikapcsolom ezt a modot. Na várjunk, csak találjuk ki, hogy ez is legyen ez. Az biztos, hogy innét fog ez jönni. Ez egyszer, és akkor valahogyan így, és így. Jó. Oké, nem tökéletes, de az így nem annyira rossz. Így is van. Itt pedig megyünk lejjebb. Itt szerintem még egyelőre keresztezhetjük ezt az utat, mert ez igazából csak az elosztóállomás, és itt pedig jöhet, ha át tudom vezetni, de persze nem tudom, megpróbáljuk. Ja igen, mert itt jelzi, hogy nem tetszik neki a rendszer, jó, van, nem baj. Akkor a következő fog történni, akkor még jobb. Fogom. Gyere így ide. És itt. Megyünk lejjebb, és lejjebb. És itt is vagyunk, és immáron csatlakozott is a pálya, és így van egy megújult villamos pályánk, amit már érdemben használni is fognak. Üdvözlet mindenkinek! Hello! Szia! Hogy vagy? Eurográd újra, City Skylines, mert úgy gondoltam, hogy érdemes lenne egy kicsit hosszabb tartalmat is csinálni ezekből a német épületekből. És ide még jöhetnek villamos megállók. Igen, azt hiszem, hogy így. Itt pedig ezt egy picikét megtrükközzük, úgyhogy kimenjen a két oldalra. Ez nem feltétlenül realisztikus, de amúgy működhet a dolog. Aztán majd meglátjuk, hogy milyen tumultus lesz ebből, vagy nem lesz. Jó. Itt van ez a Centralgrad nevezetű dolog. Most, Atya úristen, júj,
Fú, ezt nem tudom, látjátok-e, 51 000-es mínuszban vagyunk. Az nagyon durva. És hát miért? Ugye a Tile Keep miatt, amit sikerült kioldani. A kórház az abszolút lezárható, nem fog nekünk kelleni. Legalábbis egyelőre, meg 2 ember van összesen. Ezzel már 15 000-rel csökkent a veszteségünk. Közben már megjelenik a halálozási hullám is, amire azért lehetett számítani. Mi a helyzet az energia exporttal? Azt mondja, hogy 197 a termelés, és az export pedig 166, az nem is annyira rossz. Hú, no, na nézzük, tehát akkor ezt itt eltakarítjuk, megnézem, hogy mennyi a fenntartása ennek, ez 44.600, és a vasúté, ez a nagyon szép németé pedig 13 000, ami azt jelenti, hogy egészen olcsóak ezek a német épületek. Hát ez 11.500, ez pedig 13 000, jó, de mindenképpen ezt fogom építeni, akkor ki is cserélem. Láttad már az új épületeket? Hogy tetszenek? Vagy esetleg érlelődik-e már a gondolat, hogy ti is megveszitek a City Skylines 2-t karácsonyra, hogy Marci felújítja majd a gépét végre, a CS2-re. Oké. Nézzük, így ezt ide be tudom kötni, ez tök jó, és akkor jöhet a többi is, és igen, a géptől fog függeni, igen, hát eszi a gépet. És ráadásul még azt is tudom mondani, hogy még a memória is kell, mert a francia pack az önmagában 3 giga, a német pedig 1, tehát ez már alapból 4 gigával megdöveli a dolgot, szerintem végén ilyen 50-100 gigás méret sem elképzelhetetlen, ami majd lesz nekünk, így ez így már egészen jól fog kinézni. Kihúzom egészen messzire. Ide úgyis majd egy komplett német negyedet tervezek. 34 000-es a veszteségünk. Egyelőre jöjjön egy ilyen. That was truly superfluous. Masterful counterpoint. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated tastes. Hát ez szerintem nagyon szép egyébként. Ez tényleg egy ilyen igazi jó kis főpályaudvar, amit kaptunk a német csomaggal, és majd még kiegészíthető, egyelőre még nem fogom, majd csak a későbbiekben, mert most örülünk, hogy élünk. Ezt meg itt sikeresen lerombolták. De szerintem ez vissza fog épülni majd mindjárt. És hát az lenne a terv, hogy itt Central Grád mögött fölépítünk akkor egy német stílusú negyedet, de még mielőtt ez megtörténne, indítsuk be a 2-es villamos, és igazából nekem nem is kellene, ezt mindig elfelejtem, nem kellene nekem megépíteni a hurkot, mert most már nem kell hurkozni. Ennyire fogunk egyelőre kimenni, de ez majd sokkal hosszabb lesz a későbbiekben. És igen, hát ez a halálozás, ez nem túlságosan jó történet. Viszont van ez az apró krematórium, összehasonlítom az árakat, hogy hogyan tudunk erről gondolkodni. A normál krematórium 22.500, ez 15.500, akkor valószínűleg, hogy meg fogja érni havonta ide. Le lehet rakni, és akkor menjetek, gyűjtsétek be halottainkat. Mi az, ami még olyan, hogy le lehet zárni? Az egyetemet azt nem szívesen, ezt a víztisztító berendezés sem, bár
Az a helyzet, hogy nagyon sokat visz el, úgyhogy lehet, hogy ezt is lezárom. Most már lehetne pörgetni is a játékot. Ó, ez nem jó. Akkor ezt vissza kell mégiscsak kapcsolni. Kivéve akkor, hogyha ide beépítek egy extra pumpát. Jó. Most mi a helyzet? 31 000. 33. És így viszont már nem örülnek neki, hogy szennyezett a víz. Jó, akkor ezt visszakapcsoljuk. Akkor nincsen mese, ezt ki kell mozogni valahogy, ezt a veszteséget, és ráadásul még az is a probléma, hogy nincsen elég villamosunk. Na, gond hátán gond, jó, ez bemegy, és akkor most már lesz elég villamos is. Milyen színű legyen az új villamos vonal, mert most van nekünk egy zöld színünk, akkor ez esetleg legyen sárga, közben itt is probléma van, méghozzá elég komolyan, de ezt majd szerintem meg fogják oldani. Ez 43 000 mínusz, ez aggasztó, jó? Akkor ezt csak úgy tudjuk kimozogni, hogy terjeszkedünk. Ami pedig azt fogja jelenteni, hogy ezt ide megépítem, a hátsó részt, majd ugye ide mindenfajta karácsonyfa díszt lehet, hogyha már egyszer lesz rá majd pénzünk. És még mindig panaszkodnak, hogy szennyezett a víz, pedig már bekapcsoltam azóta, és a lakosság is csökken, jó, nem foglalkozunk vele. Mennyi a lakosságunk? 11 000. Hát mondjuk a Florának a 75 000-éhez képest ez eléggé kis karcsúka, de majd mindjárt teszünk róla, jó. Amik igazán hozzák a pénzt, ezt nagyon jól tudjuk, azok az irodák. Ide jöhet egy ilyen 90 fokos történet, és itt próbáljunk meg saktáblaszerűen építkezni, pontosan azért, hogy ide az irodákat be lehessen építeni. És méghozzá High Density Office-szal kezdenék, mert hogy az irodák fogják nekünk hozni a pénzt. Tehát, hogyha ki akarjuk mozogni ezeket a veszteségeket, ami egy ideig bizony nagyon komoly problémaként fog jelentkezni, akkor mindenképpen erre lesz szükségünk, hogy irodákat építsünk föl, és akkor szerintem ezeket az irodákat fogom majd keverni, meg vegyíteni a Germán negyeddel, tehát legalábbis ez most a terv, és aztán majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog szuperálni. 2 fajta típust kaptunk a zónázott germán épületekből, vagy zónázott német épületekből, a közepes méretű lakóházakat, illetve ezeket a mixed housingokat. Szerintem a mixed housingok akár ide is el fognak menni. Igen, már el is kezdtek épülni. Ide a vasút mellé. Abigailben, Hormiciről is azt mondták, hogy csodálatos háza van a vasút mellett. Nekünk is csodálatos házunk lesz a vasút mellett. Ez a Central Grad rész, ami az Eurográdnak a központja lesz. Azért szeretem ezt a várost, mert ennek a városnak valódi központja lesz majd idővel. Most baromi jó lenne, hogyha a hullaszállítók kimennének. 4-et használnak, de mondjuk én is rossz helyre raktam, mert jobb lett volna valami olyan mentén lerakni, ami főútként tud funkcionálni. Itt a temető, akkor valahova ide egészen máshol el fogom rakni, mondjuk úgy ide, és akkor innentől kezdve gyorsabban tudnak kirajzani ezek. Közben a busz ide beparkolt, eléggé nagy a kihasználtsága a különböző buszoknak is. Nézzük, mit tudunk itt csinálni. 10%-os az adó már most, és egyedül bevételünk az Electricity-ből van,
viszont van egy komolyabb hiányunk szénből, azt nem ártana termelni, illetve természetesen a kőolaj származékokból, vagy amit importálni kell, ezek a kész ételek, vagy kész termékek, tehát ezeket is meg kéne oldani, nem is beszélve a service-ről, mert még ott is deficit van. Ugye a service-t, hogyha tudjuk a szolgáltatásokat exportálni, vagy ha nem kell importálni, az nagyon sokat tud segíteni az ügyön. Jó, akkor nézzük először itt a nagy tavak környékén, hogy hova tudunk szénbányát építeni, mert az egészen biztos, hogy fontos lesz ebből a szempontból. Itt látok például egy lehetőséget, nem a legszebb, de azért megoldható a dolog, így és így és így. Így. Na? Akarod az igazságot? Igen. Jó. Egyelőre ez itt nem a legszebb, de majd ki fog derülni, hogy hogyan legyen. És azt mondja, hogy akkor ez a villamos vonal, ez legyen tulajdonképpen a sárga. De mi nem használjátok, apuka? Van egyáltalán rajta villamos? Nincsen, és miért nincsen? Mert hogy nem kapcsolódik a remészhez. Jaj, de nagyon okos vagyok, ja nem. Hogyan tudjuk megoldani, hogy kapcsolódjon a remészhez? Ugye itt van az 1-es számú villamosvonal, és itt van a 2-es számú villamosvonal. Külön remészt emiatt nem építenék. Ami szóba jöhet, az, hogy itt van egy ilyen rész, és itt el tudjuk süllyeszteni alagútba az egészet. Így is van. És akkor fogjuk, és így tudjuk ezt megoldani. Hát ez sem 2 fillér, de most már akkor ez így lesz. Mert hogy kell, hogy kapcsolódjon ahhoz, hogy a villamos használni tudja, és ebben a pillanatban, hogy ez megtörtént, már elvileg ki is kell, hogy rajzanak majd a sárga színű villamosok. Igen, itt is vannak. Aztán meglátjuk, hogy mennyi rajzik ki. Lehet a villamosvonal sárga, világos sárga vagy enyhén zöldes. Jó, akkor egyre gondoltunk, mert hogy végül beállítottam sárgára, akkor legyen még egy picit világosabb sárga, de van itt annyi fajta, na mondjuk így. És most már el is kezdték használni. Igen, én is szeretem ezeket a színeket. Jó, így jó lesz. Akkor ilyen kis világosabb sárgának adjuk ezt meg, és akkor innentől kezdve ezt már használják is. We interrupt this program to bring you a special news. Tornádó. Storm spotters have reported a tornado currently heading towards the city. Én most itt nem látom. Jó, akkor nincsen, vagy legalábbis a város határon túl van. Elkezdtek ma kis német épületek fölépülni. Szerintem az jó ötlet lehet, hogyha megpróbálom a német közepes méretű házakat vegyíteni ezekkel a nagy irodaházakkal, de aztán az is lehet, hogy majd nagyobb méretű házakat telepítek ide. Nekem a német épületek kell, és ezt keddi tartalomban is mondtam, szintén ugye van egy YouTube csatorna, ami ehhez tartozik, azt is Andrew City Life néven éritek el. Megköszönöm, hogyha feliratkoztok, illetve a Twitch-en is bekövettek. Szóval a keddi tartalomban én már elmondtam azt, hogy nekem az a problémám ezekkel a német házakkal, hogy nem mindig igazán szépen épülnek be, mint például itt is látjuk, hogy a tűzfal van, erre felé, de mondjuk amúgy ez még hagyjál, mert a vasút felé simán lehet a tűzfal, és ilyen jó kis cuki belső terek vannak, a kivitelezésre viszont nem lehet panasz, az egészen biztos. És
ez a tartalom most azért is jött létre, mert bár elkezdtem építkezni a német épületekkel, de most arra vagyok kíváncsi, hogyha mondjuk itt 1-2 órán keresztül építkezünk ezekkel az épületekkel, akkor mi lesz belőle, mert nyilván most van első szinten, és ez lesz majd 5. szinten is. Neki például rögtön az a problémája, hogy messze van az általános iskola. Hát, Szivi, általános iskola, és ilyen hülye voltam, hogy lezártam a középiskolát. Akkor középiskolát visszanyitjuk, vagy esetleg beépíthetünk ilyen német stílusút is, de szerintem akkor visszanyitjuk úgy első körben. Én azt hittem több középiskolánk van, de akkor csak egy van. Jó, és általános iskola, ebből is jöhet a német stílusú, akár mondjuk ide is. Végül is miért is ne, és ide pedig fölhúzunk egy másik irodaházat, próbáljuk ezt a kettőt vegyíteni egymással. Németországon belül egyébként csak Frankfurtban vannak felhőkarcolók, tehát mondjuk ilyen típusú felhőkarcolók, sehol máshol. Egyébként a rossz nyelvek szerint a németek azért kérték maguknak az Európai Uniónál a pénzügyi részt, mert nem bíztak benne, hogy a franciák ezt megfelelően tudják majd kezelni. Hát van is ebben valami. Szoktam mondani, ez nem előítélet, hanem tapasztalat, hogy bizonyos népek mennyire nagyvonalúan tudnak bánni a pénzzel, illetve azt is mondják, ez persze aztán vagy igaz, vagy nem, hogy Frankfurtban valahol rengeteg német márkát őriznek, ha egyszer az eurózóna összeomlana, akkor nekik legyen a tejbe aprítani, illetve legyen miből fizetni. Nagyon jól néz ki ez az iskola, nagyon szép egyébként. Én 7,5 adtam ebben a tartalomban, ebben a keddi tartalomban, ugyan a német épületekre, de most már kezdek hajlani a 8 felé. Jó, legyen változatos, jöhetnek a sorházak, de nem így, életem, nem így. Agyam eldobom, pofám leszakad, nem így. Itt jók a sorházak, mi lenne, hogyha ilyet próbálnánk meg, akkor is csak így épül meg. Akkor ezt nem így fogjuk csinálni, hanem legyen így. És mi mindig nem vagyunk jók. Na várjunk csak. Mit lehetne ezzel csinálni? Közben viszont már 10 000-rel kevesebb a veszteségünk. Ez nem rossz alapvetően. Akkor maradunk így tisztelettel. Jó van, nem lesz ezzel baj. Most azt mondom, hogy nem lesz ezzel baj, és jöhetnek a német épületek is. Itt van nekünk egy kicsi kis részünk, amit ki lehet alakítani egy kis kedves térnek. Most valami ilyesmi. Le fogom tölteni megint a Move It módot. Kilőtt a népességünk, amúgy ezt egyáltalán nem bánom egyébként. És akkor beépülhetnek a német házak, itt a felhőkarcolók árnyékában. Szerintem innentől kezdve már jön a nagyobb germán negyed, és akkor itt lehetnek majd az alapszintűek. Itt pedig nekünk még van egy ilyen jó kis ilyen részünk is. Az is lehet, hogy ez is német épületekkel lehet tele, na majd meglátjuk, hogy hogyan fog ez alakulni. Most úgy tűnik, hogy azt leszámítva, hogy szennyezett a víz, azt leszámítva, hogy nagyjából minden rendben van, de akkor nézzünk már rá erre a szennyezett víz történetre, hogy mégis hol szennyezett. Aha, itt a Ruhrvidéknél erőteljesen elszennyezték ezt a dolgot, és igen, na az a probléma, hogy itt
bemegy a szennyeződés, szépen itt lefolyik, szokták mondani, hogy mi az, ami lefelé folyik, és itt is még lefele folyik, és igazából itt lesz a probléma. Ezt viszont meg lehet oldani talán úgy, hogy picit beruházunk, és akkor már mindjárt jó is lesz a dolog. Jó. Ez egyébként egy kísérlet, hogy most a német épületeket és az irodákat vegyítem, de ez egészen jól néz ki, legalábbis, mert sarokház tekintetében így összeillenek. Jó. Ide tuti, hogy nem fogok semmit sem építeni, ide inkább egy nagy parkot szeretnék majd, és egy izgalmas kreációnak készül az egész dolog. Mondjuk, hogy így ezt csak szeretném úgy építeni, hogy pont meglegyünk. Ide majd nem ennél nagyobb is el fog férni, és majdnem el fog férni ez a méreg, amikor csak majdnem, de nem baj, ezt meg lehet trükközni, mert ezt itt le tudjuk csippantani, és akkor már jó is lesz. Mennyibe fog ez kerülni? 4000 a fenntartási költsége, jó, az belefér. Az azt mondom, hogy belefér, és itt pedig azt nézem, hogy egyébként akár ezt már meg is lehetne növelni, vagy majdnem, hogy itt kitérítjük az utat. De nem kell feltétlenül kitéríteni, jó lesz ez így is. És itt inkább jöhet az útnak a másik része, illetve ez is itt. Jó. Mi az, ami ide illeszkedne? Nekem biztos, hogy azt mondom, hogy nyugodtan lehet, ilyen high density, residentál is, de akkor már ezt tudjátok, már ismerhettek ennyire, ez heppem, hogy akkor csak egy épület épüljön föl kockánként, és akkor ide elég sokan fognak hirtelen beköltözni. Aztán majd valami másikat is fogunk építeni, mint Eldert. És itt még kellene, hogy legyen valami, de itt van is. Mi a helyzet ezzel az enyhén sárgás villamos vonallal? Hát egyelőre döglődik a drága. Még így is. Vannak egyáltalán itt villamosok? Most állnak forgalomba. Egy darab. Áll forgalomba, pedig mondjuk ez egy fontos kapcsolat lenne Eurográd régi és új része között. Közben 8 milliónál van már a pénzünk, ami úgy értve, hogy van már, hogy ennyire ment le, ami nem jó. És ez sem annyira tetszik. Akkor itt viszont maradunk inkább a High Density Housingnál, mert azt szeretném, hogy teljesen épüljön be ez a zóna. Ha meg nem teljesen épül be, az se probléma, csak határoljuk le. Nagyon gyorsan jön vissza a népesség, ez legalább jó. Több ember majd többet fog nekünk termelni. Igen, egy ekkora épült föl. Ez elég érdekes, itt a nagy felhőkarcolónak az árnyékában. Nem is mondom, hogy igazán tetszik. Úgyhogy akkor neked kasza. Itt meg majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ugyanaz. Ez nem jó így. Akkor így ez pedig legyen egy kisebb. És így lesz már majd jó. Akkor ide egy teljes irodás negyedet fogok itt kialakítani. És
ugye a belvárosnak alapvető szabálya egyébként, hogy széles utakat kell húzni. Ezt most nem igazán tartottam be, de ezen még lehet segíteni, mert ezt úgy ki lehet bővíteni, és akkor már meg is van egyfajta szélesebb út. Annyit fogunk tudni ide csinálni, mivel úgyis itt a villamos az nem megy végig, hanem csak idáig, hogy itt fölemeljük a pályát, és így fogunk tovább menni magas vezetésben. Ez, aki látta az Andrew City Life YouTube csatornáján a Port Shadow tartalmat, annak már ismerős lehet, ez a magas vezetésű villamos. Ezt még egyébként viszonylag normálisan is meg lehet oldani, szemben a mély vezetésű villamossal, mert hát az egy horror. Jó. Azt mondja, hogy igen, és akkor most kéne ide ezt bekötni. Először bekötjük. Egyenes. És így mondjuk, jó? Ez már nem is rossz. Így nekünk másik oldalra is lehet valamit alkotni. Now, let's hear Ellen another az one a of baj, those hogy itt soul megtörik ilyen hülyén az út. And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our Hogy neighborhood. esetleg You azt can is meg now lehet shop for designer csinálni, shoes while hogy sipping a azt fancy mondom, hogy local akkor Sharma így és Mate. így. Or so my wife tells me. That's good for business and És akkor good egy for the ilyet community. képezünk, Thanks. ez lesz a lejárat, We'll be back. és még igazából ide is We're elfért live egy and we're getting reports about ilyen a traffic dolog. accident Egy, somewhere kettő, in the city. és Road ide maintenance services kihúzom have a already been sárga dispatched and traffic villamos. flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. If you're Itt in meg- it, na. you already know about it. No use Egyszer, reminding you. még egyszer. Meanwhile, Jó. expect delays and drive safe. És most már meg vagyunk. 22 000, már csak a veszteségünk, ami jó. Itt van, amelyik már szintet lépett, például ez a nagyobb darab. Itt viszont ez nem épült be, ez nem annyira tetszik. Meg ez sem épült itt be. Mi van itt, gyerekek? Nézzünk további német épületeket. Igen, ez nagyon figyelni kell rá, hogy hogyan épülnek ezekbe. Itt aztán hiába wall-to-wall building, végképpen nem lehet az, hogy ráborítom az egészre a zónát, vagy azt nagyon okosan kell. Mondom, én ugyan érdeklődve néztem, hogy a youtuberek, a külföldiek oda meg vissza voltak ezért, hogy hű, hát német épületek. Én nem azt mondom, hogy nem tetszenek, de egészen biztos, hogy igényel egyfajta ügyességet, meg precizitást, mint hát általában a németek ugye a precizitásról híresek, hogy megfelelően be tudja építeni az ember ezeket. Ezt lehet folytatni, sőt, akkor most jött az ötlet, hogy talán akár egyirányúvá is tehető ez, de nem fog ide elférni. Akkor ez így lesz inkább, illetve most jutott eszembe, hogy why not lehetne ez sétáló utca. Miért ne lehetne inkább ide egy sétáló utcát fölhúzni, sokkal hasznosabb, mint hogyha itt ezekkel a kis pici utakkal szórakozunk. És még mindig föltördeli nekem a zónákat, ami azért nem tetszik, mert hogy próbálnám, hogy valamilyen egységes építés legyen ebből a dologból. Némi igény mutatkozik a Kammersárra, úgyhogy akkor jöhetne a mix zóna.
ide pedig, hogy megpróbáljuk beépíteni itt is egy mix, és itt is egy mix. Egyébként totál nem értem, hogy ott miért nem épül be. De itt ezt ki tudjuk pótolni, igazából ez nem probléma. Itt van nekünk egy small playground, amit leveszem a snappinget, akkor már akár jó is lehet. Csak annyi, hogy el kell fordítani a bejáratot. Akkor maradunk a tér kialakításánál. Egy paplerrel, meg szökőkúttal természetesen. Nagyon szeretem a szökőkutakat amúgy, mert van ilyen fali szökőkút is, tehát hogyha akarnám, akkor akár ide is tehetnék, akár 2 ilyet, bár ez inkább már az olasz stílust idézi, csak majd még be kéne ezeket forgatni. Majd movit mód lesz a barátunk. És jó. Ide középre egy jó nagy bírfa nektek, azt jó van. Ezzel így eddig rendben vagyunk. Ha én ezt itt eltakarítom, akkor mi lesz? Akkor ilyen fog megjelenni. Az se annyira rossz. De mondom, hogy valahogyan a beépítés az eléggé érdekesen tud működni. Ennek a sétáló utcának ugye az lenne az ideális, hogyha ez tovább tudna menni egészen idáig, ami nyilvánvalóan nem fog megtörténni, mert ahhoz le kéne rombolni a vasútállomást, úgyhogy maradunk egyelőre itt. Viszont a későbbiekben majd lehetnek ilyen hátsó részt építeni. Sőt, ezt már most megépítem, mert akkor innét is be tudnak menni, akik a vasútra akarnak szállni. Megint probléma van az egészségüggyel, ugye mert lezártam a nagy kórházat, nem baj, viszont van itt nekünk kisebb típusú kórházunk, méghozzá ez a francia, német csomaggal nem kaptunk kórházakat, úgyhogy akkor próbáljuk meg. A snapping bent van, akkor ezt. Itt így szépen ki fognak rajzani, illetve ide jöhetnek parkolók is, mert hát eléggé fölgyűltek az autók. Nekem egyébként ez a kedvenc parkoló típusom, ez a canopy. Csak ezzel az a baj, hogy túlságosan kicsi a kapacitása egynek. De jó lesz majd egynek. Francia házakat nem szeretnék építeni. Most ez nem erről szól szerintem, hogy ide jöjjenek a francia házak, illetve a német házakat is meggondolnám, hogy hova építem be. Hát ki is lövő a francia, de nem lehet kilőni, nem lehet kilőni, csak azt lehet, hogy valamelyiket beízítom. Jó van, jó lesz ez így is. Esetleg egy Laurent Housing. Még az el fogod férni. Hogy állunk signature buildingekkel, mondjuk francia signature buildinget már lehet építeni, illetve a német signature buildinget is meg lehet építeni, és azt ráadásul teljesen ingyenesen is. Itt kihagytam egy ilyen részt, hogy ezt akár ide is lehetett volna tenni, de mi lenne, ha most akkor nagyot rombolok, azt mondom, hogy rakjuk ezt ide. És akkor máshová kerülnek majd a német épületek.
At this time, ezzel úgy all lazán citizens az in the elmúlt affected area fél are instructed órának to a munkáját, immediately azt move így distance megy a until the situation is kukába, under control. de rájöttem, hogy ez így jobb lesz, hiszen most már megindultak az emberek, hát addig, amíg ezek itt vannak, addig megindultak, és ez egy ilyen nagyon klasszikus, pontosabban nagyon a 20-as, 30-as évek Németországát idézi, ami Németországnak nem a legjobb korszaka, de ettől függetlenül ez az épület, ez szerintem teljesen jól néz ki, és megállja a helyét. És ide a vasútállomás mellé ez teljesen jó, növeli a belváros érzetet. Még úgyis, hogy sok épületet romboltunk le, de akkor ezeket ide vissza fogom mindjárt építeni. Egy kényes kérdés, hogy majd ez az autópálya hogyan kapcsolódjon az úttal, de szerintem azt a megoldást fogom választani, hogy itt ezt elsüllyesztem, és így fog ez majd tovább menni szépen. Így is van. És itt majd csatlakozhat akár már a főútba is. Egyelőre itt maradhat a szintbeli kereszteződés, és aztán majd a későbbiekben lehet arról beszélni, hogyha itt már nagy lesz a forgalom, hogy ezt majd megszüntetem. Azt szerettem, hogy amit én elképzelek, aztán az, hogy valósul meg, de most így ez egészen jó lesz. Így is van. Még, hogy ne legyen ennyire éles ez a könyök, ezen lehet segíteni. Így. Úgy. Ez egy jó hosszú vasúti átjáró, pontosabban jó széles, de szerintem ez itt működőképes lesz, és akkor ide jöhet komplett német negyed. Hát, ha itt jobban fog majd mutatni. Itt ugye átépítettem erre a bevásárlóközpontra, de egyébként nem is bántam meg. Mind a 638 alkalmazott elfoglalta már a helyét, és meglepően kevés már a veszteségünk, tehát tényleg kezdjük a dolgokat kimozogni, aminek nagyon-nagyon örülök, mert ez már ránk fért. Ez az elektromos elosztó, ez tuti, hogy átmehet első körben ide, aztán majd ezt még kijebb fogom rakni. Most egyébként nagyon a városépítő játékok mennek, mind a Twitch-en, mind pedig a YouTube-on is. Mondjuk legközelebb már arra gondoltam, hogy lehet, hogy nyomatok itt egy stratégiát, csak az a probléma, hogyha én azt elvesztem, akkor idegbe fogok jönni. Nem kicsit, hanem nagyon, bár ez a Twitch-en manapság úgyis népszerű, hogy valakinek elgurul a gyógyszere. De múltkor, amikor Age of Mythology-ban nem sikerült még közepes fokozaton sem eredményt elérni, akkor kicsit elgurult az a bizonyos gyógyszer. Mi legyen ide? Mix housing, vagy sima ház? Szerintem sima ház. És próbáljuk meg ezt kombózni a medium density sorházakkal. Hogy fog ez kinézni? Amúgy sem épül be a 3-as szélesség. A szélesebb meg igen. De akkor most van egy ötletem, kicsit ebből a zónából. There's no sinking this boat, Glenda. We're live, and we're itt pedig úgyse fog beépülni, akkor ez mehet így tovább. Somewhere in the city. Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. Hogy tetszik ez a nagy bevásárlóközpont? If you're in it, you already know about it. 1920-as évek, német stílusa.
már azt kell, hogy mondjam, hogy a brutalizmus jegyében született, de én ezt mindig pártoltam, hogy rakjunk bevásárlóközpontokat a játékba. Arra gondoltam, hogy vajon ezek a kis parkolók itt elférnének-e mellett, egyébként egészen jól is néznek ki. Ide már nem tudunk mást, és még ide tudunk egyet. Jó. Hát ezek ilyen, mennyi 8 helyet adnak összesen, összehasonlításul már a small parking is 60 helyet ad, tehát több mint 7-szeres, egészen pontosan 7,5-szeres kapacitással lehet számolni. Na, de ez nekem most egészen tetszik. Ez itt, ezt leszámítva, de tulajdonképpen még ez is egészen szépen beépült. Nézzük tovább a dolgot. Ugye az a baj, hogy föltördelte a kis drága zónákat, ahogyan szokta. De ide akkor jöhet a medium density housing, ide is jöhet, és megpróbálunk valamit elkövetni. Így és így. Ide még jöhet egy ilyen. Egyébként hiába medium density housingnak mondják, egyik-másik német ház valójában úgy néz ki, mint a sorház lenne. Legalábbis szerintem. Jó, ezt az EU-s házat, ezt lehet is tolni, és itt a Vertigo, ami egy signature building, az első medium density sorház. Picit szélesebb lesz az ő igénye, de mondjuk ide akár el is férne, vagy ide. Csak itt nagyon magányos lenne, nagyon árválkodna. Vagy esetleg még ide. Storm spotters have reported a tornado currently heading Próbáljuk meg ide berakni, és akkor mellé még beteszek szintén sorházakat, csak hogy ne legyen egyedül. És itt most látom, hogy igazából talán jobb lett volna úgy középre behelyezni. Na mindegy, ezt majd még át lehet rakni. Vannak development pointjaink, az intersection az mindenképpen kelleni fog. Tudunk még sok mindent. Egyetem az talán egyelőre nem, közben már majdnem pozitívban van a készpénzünk. Police Headquarters, az igen, legalább meg tudom mutatni a német épületet is, és egyelőre még metró sem fog kelleni. Esetleg ez a nagy Telekom Tower, ez jöhet. És mindjárt 15 000 tapasztalati pontnál vagyunk. Na hát ez a Vertigo, ez jelentősen magasabb, mint a többi, ráadásul ez még itt szegénykém be is ment ide a föld alá. Nem baj, hagyom így, vagy így félig bement, mint hogyha ilyen szuterén lenne, de nagyon érdekes dolog alakult így ki. Nem baj, hagyom így ezt az egészet, és akkor majd, hogyha megépül, majd, hogyha megnő, akkor úgyis meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Ide kéne még valamit kitalálni. Ha azt mondom, hogy ide már jöhet egy ilyen mixed housing, akkor csak ennyi fog beépülni. Jó, akkor ez felejtős. Most jutott eszembe, hogy mi az, ami lehet. Hát high density housing az simán, mert ez így jobban be fog épülni, viszont ez nem lesz akkora, hogy agyon nyomja a többit. Ez mindig egy ilyen taktikázás, kilogikázás, hogy hogyan lenne jó a dolog. Itt majd mehet tovább. Ez a magas vezetésű, villanyos, és majd itt fog menni előbb-utóbb, de aztán lehet, hogy végig marad magas vezetésben, hiszen meg lehet oldani, annak ellenére, hogy itt a korláton keresztül másznak, mint a rossz gyerekek, de meg lehet oldani azt, hogy oda jussanak. Ha föld alatti szakaszról van szó, akkor azt már nem.
53-an mentek el vele, az egész jónak számít. Simán jöhetnek német épületek, elférnek ezek itt bőven. Ha ide alá építkezünk be, akkor még félig meddig ide is el fognak férni, meglátjuk. De erre mondtam, hogy ezek tök úgy néznek ki, mintha sorházak lennének. Amit egyébként én nagyon várok, de hát ezzel gondolom nem mondok újdonságot, és ebben mindenki, vagy sokan egyet értenek, az a közép-európai épületek, ráadásul azért egyébként, mert hogy amikor az eredeti Region Pack-nek a hirdetése, a Region Pack-nek az eredeti hirdetése, na így pontos, ez egész csini lett, jelent meg, akkor a közép-európai résznél ott Magyarország és a parlament jelent meg. És én egy közép-európai épületstílus alapján ezeket a masszív Workers and Soviet Republic típusú lakóépületeket várnám el, de hogyha meg magyarországiak lesznek, vagy magyarországi stílusúak, akkor az megint egy egészen más történet lehet. Na, ez itt tájidegen, úgyhogy ez megy a levesbe. Mindjárt. Igen. Hello, bello, Botticello. Közben pedig már ősz köszöntött be Eurográd városára, és igen hamar itt lesz a tél is, akik látták a korábbi Eurográd részeket, azok megfigyelhették, hogy ebben a városban nagyon gyakran van tél, és nagyon hosszúak is a telek. Ide még valami német épület jöhet. Mindig ez így, és ide egy-két sorház. De nem amerikai stílusú, hiszen Eurográd a nevünk, tehát európai stílusú. Nagyon várom egyébként, hogy mi lesz a DLC tartalomban. Most már egyébként rebesgetik azt, hogy nagyon hamarosan jön már az Urban Promenade Content Creator Pack. Szerintem, ha jót akarnak maguknak a készítők, már ami a játék megítélését jelenti, akkor jöjjön is, mert már ne húzzuk el. Jó, ide viszont nagyon kis masszív épületeket föl lehet építeni, ez látszik, mert itt olyan szépen beépült, különösen, hogyha nem barmolom szét az úttal, akkor legyen az, hogy ezt itt most bevadulok, ráborítom a dolgokat, az, nézzétek milyen szép. Ez már csak nem tökéletesen illeszkedik, a csak nem tökéletes, itt van egy ilyen, de ezt igazából akár ilyen kicsi kis épületekkel, propokkal meg lehet védeni egyelőre. Vagy akár tehettem volna oda padokat is, de szerintem ez így is jó lesz. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions. Így most már azért tényleg lehet valami jellegzetességét megmutatni ezeknek a német épületeknek, hogy hogyan néznek ki valójában, ide pedig jöhet a mixed housing is. Ami ezeket illeti, ezek nyilván nem fognak úgy beépülni, közben már néha befigyel az is, hogy pozitívban van a pénzünk, aminek nagyon-nagyon örülök. Ide megpróbálok fölhúzni egy hosszabb házat, sőt, próbáljuk meg fölhúzni inkább ezt. Be fog ez épülni? Nem. Csak a 4-es. Akkor viszont azt jelenti, hogy a sorházból viszont fölépül a 6-os is. Ilyen hosszú sorházakat én alapvetően nem szoktam építeni, nem szeretem őket, de most jó kiegészítő tartalom lehet. Whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title.
I am Így. a humble devotee of the form, and all my expertise Még egy derives kis merely from a life bokrocska. devoted to the... Ezt a fát itt nincs szívem kivágni. Though I do thank Olyan you jól for néz the ki honor. még így, hogy már But I túl van élete virágján ez a birsfa, úgyhogy Professor nem fogom Hornblower. én itt kivágni. As a traveler Wow. from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the Jó anguish. kis masszív, tényleg ez a tipikus wall-to-wall building német There now, my good fellow, épületekkel. chin up, as it Még mindig nem sikerült teljesen lefaragni Leave a that to veszteséget, those de a 2000-es mínusz az Here's a tune just tulajdonképpen for már you, and akár I do plusznak hope it is provides your felfogható. some modest desolation. És mennyien And mennek. on to Egyébként our main meglepődtem, hogy milyen szinten rá lehet közelíteni ezekre az épületekre, illetve magukra a lakosokra is, tehát mondjuk azt mondom, egy kicsit lelassítom a dolgot, kivesszük ezt a szimpatikus nénit, ezt a piroskát, és hogy ennyire működik a dolog. Tehát ez szerintem úgy kb. Az az arány, ami a Simsnél is megfigyelhető. Mondjuk én nem szoktam Simsezni, de láttam videókat ezzel kapcsolatosan. Ja, és mindenki milyen vidám és boldog és elégedett. Hát ez nem magyar városban készült, az biztos. Pedig Eurográdnak ott az kicsit beszállt a házba, pedig Eurográdnak ugye a grádból, a várból azért van egyfajta ilyen keleties áthallása, egészen biztos, nyilván ez attól függ, hogy hogyan fog sikerülni az általam legjobban várt csomag, a közép-európai, de hát tudom, hogy van, aki például mondjuk a távol-keleti csomagot várja, ami ráadásul 2 is lesz. December 9-én jönnek a japán épületek, és aztán szerintem valamikor február környékén a kínai épületek. Nincsen elég vásárlónk, az probléma. Akkor ide viszont továbbra is ilyen épületek mellhetnek, vagy lehet azt is, hogy akkor vaduljunk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, és akkor építsünk ilyen nagyobbat. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ide pedig akkor egy 5x5-öset. Ez most akkor 2 részletben épül föl, de hagyjuk, jó lesz ez így is. Mert akkor lesz elég vásárlónk. Igen, azért azt el lehet gondolni, hogyha 621 ember dolgozik, akkor az hány vásárlót szolgál ki. Tuti egyébként, hogyha majd lesz metróállomásunk, akkor az valahova ide fog kerülni, és egyébként szerintem pont majd ennek a parkolónak a helyére. Tehát akkor azt le fogom bontani. De ez majd még a jövő zenéje, most egyelőre örüljünk annak, hogy nagyjából sikerült lefaragni a veszteségeinket. Itt ezt majd meg lehet jobban csinálni. És itt az már látszik, hogy valahogyan azt kéne elérni, hogy a busz az túl terjeszkedjen. És most látom, hogy ez milyen reteg hülyén megy, te jó Isten! Ez itt így kijön, meg bemegy, na nem gyerekek, ez nagyon rosszul van így. De ezt meg fogjuk tudni oldani úgy, hogyha ide beépítek nektek egy ilyen buszkapcsolatot, és akkor elvileg mindjárt nem fog ez így elmenni. Ugye? Úgy is van, úgy. Jó. Hát itt egy hajtűkanyart kell tenni az autópályáról, de innentől kezdve nem az van, hogy elutazik ide a Isten akármicsodája mellé, és akkor úgy fog visszajönni, hanem akkor így tudjuk ezt tolni. Ide pedig az európai házak fognak jönni, ide nem fogom bekeverni a germán részt, mert hát minek?
az itt nagyon jól látszik, és az egyébként egészen masszívan ki is alakult, ez tetszik. Ő itten szerintem mixed housing, úgyhogy akkor ide jöhetnek a nagyobb európai házak, mondjuk a high density-kere úgyis megvan az igény. Jó, itt épül fel egy ilyen hosszabb, és akkor akár 2 kisebb is jöhet, még akár mondjuk low rent housing is lehetne, de mondjuk így, nem 2 lett, hanem 1, de jó lesz ez nekünk így is, valamint tovább is jöhetnek ezek, akár így is. Nagymértékű bővítésre van szükség, ami a népességet illeti, már 19 000 a lakosságunk, 1 óra, 15 perccel ezelőtt még alig 10 000-en voltunk, mondjuk ez egészen biztos, hogy olyan dolgokkal jár, mint például, hogy már kevés az általános iskola, kevés a középiskola, kevés a kollégium, az egyetem az szerencsére még éppen elég. Bővítsük ki akkor ezt az épületet, méghozzá ezzel fog történni, 5000 a fenntartási költsége, ez egyszer, illetve még ez is jöhet, ez újabb 3000-et fog jelenteni, nem fog minket a földhöz vágni. Hosszú távon pedig több előnye lesz, mint hátránya a dolognak. Na, ez itt nekem nagyon nem tetszik, mert ez nem megfelelően épült be, úgyhogy akkor ennek kasza, és átalakítjuk, hogy normálisan nézzen ki. Ide szerintem jöhet simán egy high density housing, 2, 4, 5, 6, a legnagyobb. Bigger is better, and the biggest is the best. Ez is egyébként így illeszkedik ide, és akkor itt lehet majd folytatni a városrésznek a kialakítását, ide viszont kelleni fog egy brutál nagy parkoló. Lassan el is érjük a 11. szintet. Mondjuk ez most, mivel itt streamről van szó, ez most nem arra megy feltétlenül, hogy egyik szintről a másikra jussunk el, hanem ameddig jól érzi magát az ember, addig tolja a dolgot. Jó, itt egy ilyen ház, így, és akkor itt megyünk tovább, és azt megtanultuk az alapfokú építészeti tanfolyamon, amin soha nem vettem részt, hogy ezt így merőlegesen célszerű rábocsájtani az autópályára, és akkor így tudunk egy olyan lehajtót építeni, ami érdemben mutat is valamit. Így egyszer, innét indítom a másikat, mert az úgy néz ki jól, méghozzá így, ez a másik ág, fogom, jön a harmadik ág. Nagy szerencse egyébként, hogy pont úgy sikerült ezt megépíteni, hogy a távvezeték már nem akadályozza a felüljárót, különben le kellett volna az egészet bombázni, és itt pedig a 4. ág, és akkor így kialakult valóban egy ilyen alapszintű csomópont, és ezt be lehet fásítani, bokrosítani, akár többfajta fával is. Teljesen jó. Amikor így szórom el a fákat, tehát ilyen tömegben építem meg, akkor általában mindenfajta méretet beszoktam kapcsolni, mert az is ad egy nagyobb változatosságot az egésznek. Itt pedig már megint megjelentek a problémák. Akkor lehet, hogy ide is jött egy francia krematórium. Ez egyébként, ez a francia csomag, ez szerintem várakozáson fölül teljesített. Azért adtam én neki 9-et és nem 10-et, mert az épületek azok ugyan kevésbé használhatóak, már a zónázott épületek, meg
egyedibbek, mint hogy minden városba be lehessen építeni. A német csomag ebből a szempontból valóban jobban sikerült, de ezek a szervízépületek, különösen ez a jó kicsi krematórium, ami viszonylag olcsó, és gyakorlatilag mindenhová elfér, ez nagyon sokat dobott a ladba. Most, hogy ennyire bővítettük a népességet, most ránézzünk a munkanélküliségre. Aha, 19%, 20% a munkanélküliség. Ez akkor már eléggé durva, úgyhogy akkor jöhet egyrésztről egy nagyobb iroda, mert az hozza a pénzt, sőt ide egy parkolóház kéne, szerintem először is. Ez elfér itt? És elfér. És elfér, nagyon jó. Ide be tudnak menni az emberkék, és akkor ide fog jönni a nagyobb iroda. 2, 3, 4, mondjuk egy 5x5-ös, ami rögtön 2 lesz, de nem We interrupt this program to bring you a special news bulletin. The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest. The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby. És most meg ez pirosan jelenik meg, szerintem mindjárt ki fog zöldülni. Are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control. Mert kelleni fog a special news bulletin. A heavy storm is approaching the city, and the likelihood of hail is very high. Pontosan azért, hogy legyen minél több pénzünk. Citizens are advised to remain indoors until the situation passes. Na, hol van itt a tornádó? Valahol nagyon messze. Hatalmas a térkép, egyébként nem értettem, hogy miért károgtak, akik károgtak, hogy nem elég nagy a térkép. Hát 7-szer nagyobb, mint az alap CS1-ben. És azt sem mindig építettük be. Jó. Ide jöhet egy ilyen high density business, mert ez már ugye a nem európai része, illetve ez az európai része. Csak itt így egy ilyen vegyes építkezéssel lehet építeni. Egyébként nekem mindig az van, hogy amikor először építkezek, akkor nem annyira érzem a ritmust, és ahogyan egyre tovább építkezek, úgy kezdek egyre inkább belejönni. Nem tudom, hogy másnál lesz, hogy van, de nekem valahogy így az elején úgy még nem tudok mit kezdeni magammal, aztán amikor már rájövök a nyitjára, meg kicsit jobban megismerem a városomat, akkor mert sokkal jobban szokott menni. Na, a nagy feladat az az lesz, hogy próbáljuk meg innét leereszkedni. Hát, ha menni fog. Hát, ha menni fog, na? Igen. És ha nem kapcsolódsz, akkor így. És megvan. Hú, hát... nem azt mondom, hogy nem egyedi a dolog, de szerintem nem néz ki rosszul. Aztán persze ezzel lehet vitatkozni. Ezzel itt mi a helyzet? Nagyon picikének tűnik. Nekem itt emellett nagy batár mellett, de talán nem is baj, meg 2 nagy batár az már nem tetszene. Itt egy mega baleset. Damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside és milyen jó beépült. Én egyébként, amit szeretnék, ha már Region Pack, az egy skandináv stílus. Azt nagyon adnám. Illetve a dél-amerikai stílus, mert dél-amerikai épületekről, hát Dél-Amerikában nem is voltam eddig még, tehát igazából nincs is nagyon képem róla, hogy azok milyenek lehetnek. Mixed housingok.
For our de newer, nem less így. able Ez még listeners, hagyján first, lenne, we will be de nem glancing through tetszik. the al dente section Hide and before seek entering végig. the slower largo movement finally, then jó. savoring the vivacious Ez oké, ez anti-pascal movement. maradhat. So, without further ado, let's Ide jöjjön a sima raise the mixed curtain housing. and begin. Picit jobban be fog épülni, Local aztán majd stargazers are in for a meglátjuk real is. treat tonight as the Aurora Borealis És is kelleni expected to fognak az light up the irodák, night sky. illetve That's a right, Jim. Don't forget to look kammersálok out this is. evening. It promises Ide to be rögtön, quite mivel exciting. zöldes a terület, már mehet And is on to our be. main feature story. Egy The commercial másik district is típusú, booming as the area is attracting more high-end a stores, francia irodát bringing the azt latest inkább in luxury nem. to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate. Szeretném, ha Or ez so my wife végig tells me. beépülne. That's good for Aha. business and good for the community. Thanks, Jim. És így. We'll be back after this. Ide pedig majd a sorházak. Ez annyira jó, hogy már ennyi fajta zóna van, mert így most már nagyon jól lehet építkezni. Ezáltal nagyon változatosan. Pont ez lenne, hogy a várostervezésnek a lényege, hát tulajdonképpen mint a főzésnek, hogy sokfajta ízt vegyítesz össze, de azért nem mész le egy Varga Irénke szintbe, hogy az egész olyan legyen, mint moslék. Az a nő, gyerekek, így meggyalázni az ételt, ez felháborító. Pozitívban van a pénzünk. Nagyon-nagyon messze vagyunk, még mindenfajta ilyen dologtól. Itt vannak ezek a corner buildingek, igazából ide bemehet egy, hogyha utána akkor ezt tudjuk folytatni, ezt a sort, és miért ne tudnánk ilyen mixed housing-gal. Igen, úgy majdnem jól is épült be, azt ki tudjuk majd egészíteni. Elkezdünk visszajönni. Itt az Elm utcát nem lehet összekötni? Amennyien itt vannak, ez tényleg rémálom az Elm utcában. Úgy lehetne, hogyha kimélyíteném, vagy esetleg egyébként majdnem, nekem itt úgy tetszene, ja, csak itt van ez a láb. Ez nem tetszik neki. Várjál, megoldjuk. Nem lesz a legcsinosabb megoldás, de mindenképpen használható, hogy el lehet menni. És nem Romániába és nem Szlovákiába, hanem csak az utcán keresztül. Mi kell nekünk még? Nézzünk rá a munkanélküliségre. 21,4%, az baromi magas. Akkor jöhet a mindenfajta low density business, ide pedig a jó nagy finom iroda. És elég gyakran is fogom őket használni. Itt van egy ilyen rész, ami hol fölmegy, hol lemegy, ezzel alapvetően semmi probléma nincsen. A gond inkább az, hogy megtöri a zónának a folyamatosságát, úgyhogy ezt inkább így, sőt, már is kezdték használni, akkor nincsen sőt, akkor maradjon ez így. Valamit ki kéne találni arra, hogy ide buszkapcsolat is legyen. Gondolkozok azon, hogy ide egy ilyen small bus station-t beépíteni, vagy akár ide, de ez nem annyira néz neki így jól, meg akkurátosan szét is rombolnám, amit eddig építettem. Márpedig mondjuk ez nekem most tetszik, tehát akkor inkább ezt ne... Ez durva. Ez jó megtelt. Annyian vannak. Akkor kell még valahova majd egy mély garázs.
De nem baj, ebből nekünk gondolom, hogy bevételünk van, nézzünk csak rá a dologra. Transportation-nél lesz, igen, 110 000 bevételünk van, amit nem lehet lenyitni, hogy pontosan micsoda, de egyrésztről a parkolásból, másrésztről pedig a tömegközlekedési eszközökből van bevételünk. És nézzük akkor tovább ezt a dolgot. Tehát azt mondtam, hogy meg kéne teremteni itt a környéknek a busz kapcsolatát. Lehetséges az szerintem, hogy mondjuk itt forduljon a busz a bevásárló központnál. Ide már nem fogok tudni beépíteni buszállomás, pedig jó lenne. És azt nézem, hogy a toldalék épületek között sincsen. Sőt, itt még ezt se tudom beépíteni. Na, az cumi, nem baj. Akkor most már ez van. Viszont az lehetséges, hogy mondjuk itt megkerülve ezt a hatalmas nagy épületet itt végállomásodik a busz. Most jobb ötletem nincsen erre. Aztán majd úgyis meglátjuk, hogy hogyan fog alakulni ez a dolog. Ide is jön egy, és itt is jön majd. Itt fog egyet kerülni, ide még kell 2 megálló, és akkor egyebekben pedig föl kéne tárni azokat a részeket, amiket eddig nem. Hogyha vannak ilyenek, egyébként vannak, mert ugye itt Etondale, East Oxford és így tovább, ja, és közben pedig itt ugye a Centralgrádot még el is kéne nevezni. De ez mind Centralgrád, jó, akkor nekünk jó lesz ez a Centralgrád. Oké, akkor azt fogom csinálni, hogy itt beépítkezek, ez lesz az elsődleges dolog, hogy építkezzünk be, építsünk minél több ilyen mixed housingot, és természetesen low density, illetve high density business is jöhet. Mondjuk ide jöhet, egy ilyen high density business, és akkor utána tovább a vegyes építkezés jegyében. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5. Beépül ez is szépen. A severe hailstorm is approaching. Damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside rossz, until the annyira. storm has Elértük passed. a 11. szintet, 275 000 pénzt kapunk, 18 új területet és 11 development pointot. Na nézzük, mire tudjuk ezt költeni. Előbb-utóbb biztos, hogy kelleni fog a metró, de az majd még nyilván egy következő kör lesz, illetve hát a személytégetőt azt inkább nem erőltetném, van még 7 pontunk. Naperőműven még sehol nem volt. Még azt hiszem, hogy egyik városban sem. Lehet, hogy Port Shadowban éppen már végén volt, de erre nem emlékeztem, hogy We interrupt this program to bring you a special már news hogy bulletin. nézett A heavy ki. storm is approaching the city, and the likelihood of hail is Éppen very high. hóvihar Traffic sújtja a slowdowns and damage város. to crops and property are expected. Citizens are advised to remain Így. indoors until the Ugye situation akkor itt át tudnak menni. Még azt kell megnézni, hogy nem nagyon út van-e itt az aluljáró, de nem. Tulajdonképpen el fognak tudni itt menni. És én itt meg tovább folytatom az építkezést természetesen. Mert itt is lehet építkezni. Hát itt nem fogunk tudni lejönni, bár ugye itt már alacsonyabban vagyunk. Nem mondom, hogy nem lehetett volna ezt is szebben beépíteni, de most már ez így lesz. Kell nekünk ide Low Density Business.
mert ez mindenképpen kell, és ráadásul egyébként arra is gondolok, hogy a 23%-os munkanélküliséget azt lehet, hogy még némi gyáriparral is lehetne enyhíteni, nem is beszélve arról, hogy esetleg ilyen gyáripari signature buildingek, ez a dairy house, vagyis a tejüzem az már kioldható lenne, a chemical plant az még messze van, viszont a fuel plant, az üzemanyaggyár, az nincsen már messze, mert még 4 darab 5. szintű manufacturer buildings, és ott vagyunk, illetve a farma is, ha megépíteném az egyetemet, de most nem építem meg. 20 000 fölött, 20 000 környékén van a pénzünk, és azt mondja, hogy megbízhatatlan az egészségügyi szolgáltatás, pedig a kórházat nem fogom bekapcsolni, az 7 szentség. Viszont lehet egy ilyet, ami egy kicsit fejleszti nektek a dolgokat, és ki is lehet jelölni, hogy akkor ez egyelőre Centrálgrádban lát el feladatokat, többi kórház pedig itt található még egy kórház. Azt, hogy mondjuk mindegyiket ennek adjuk, ez talán túlságosan durva lenne, ide ezt föl tudjuk húzni, illetve még több pácienst is fogadhatnánk, de ez nem így lesz, hanem az lesz, hogy üzenjük Brüsszelnek, hogy ezt itt elláthatod, és az Eton Dale-t is, és ez még itt egyébként a Brüsszelhez tartozni. Igen. 1, 2, 3, 4 és 5, hogy ezt is meg lehet hosszabbítani. Tuti hallottam valamilyen tornádószerűséget, de jó, akkor nincsen. És akkor East Oxford és a Ruhr Facilities, azt pedig kap egy egészen pici kórházat, legalábbis így első körben egy ilyen small medical clinic-et. Azt nézem egyébként, hogyha a francia típusú kórházat építem meg, akkor az sokkal olcsóbb, mint hogyha a nagy kórházat, akkor ez majd még meggondolandó, hogy hogyan legyen. Jó, akkor ez csak az East Oxford, illetve a Ruhrvidéknek a feladatait látja el, és egyébként meg van nektek ilyen nagyobb kórházatok, ezzel kiegészülve. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. 20 000. A driving advice. We interrupt Igen, this ezt így program to bring you a lehetett special news bulletin. mozogni, hogy kellett építeni különböző We urge citizens to stay irodákat. inside. Hogyha ezt itt átrakom, mert most már ennek is ideje van, akkor mi fog történni? Mondjuk úgy ide. But let us not tarry. On to the next episode. And on to our main Akkor is feature fönnáll story. ez a The commercial probléma. district is booming as the area is attracting more akkor próbálj high-end meg megint stores, beépülni, bringing the aztán majd latest in meglátjuk. luxury to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local És azt mondtam, hogy a 24,5%-os munkanélküliséget, ami baromi magas, itt a Ruhrvidéken lehet majd orvosolni. Na de merre fúj a szél? Erre fúj a szél, akkor ez azt jelenti, hogy még itt tudunk építkezni, pillanatok alatt be is fog ez épülni. Kell a muníció, kell a gyáripari munkás, aki termeli nekünk mindenféle jóságot, sőt, hát ennyire gonosz leszek, hogy még ide is beépítkezek. Itt lehet a hulladékfeldolgozót is kibővíteni, de ez pont az kéne, hogy itt pedig gyáripari létesítményeket szüntessünk meg, de szerintem ez jó lesz. Tehát itt megszüntetem ezeket. Jó, még egy picit építkezünk, és aztán szerintem a fő feladat az teljesült, hogy sikerült pozitívba hozni a készpénzt.
Az a baj, hogy ezt nem igazán tudom megoldani, bár, ha nagyon akarom, nem a legszerencsésebben, de végül is meg lehet. Jó, marad ez egyelőre így, de majd ezen még dolgozunk, közben itt a tél megérkezett. Kis csini német házak. Minél többször látom egyébként ezeket a házakat, azán inkább kezdem megkedvelni. Ide pedig még 2 iroda. Ezek tuti párba fognak beépülni úgyis. High density. Vagy legyen inkább low density kérdőjel. Aha, mert az meg viszont pont Stites-ra be fog épülni. Teljesen megtelt a parkoló. Itt nem kell Small Bus Station beépíteni. Szerintem az lesz, hogy viszont ide. Ez lehet. És akkor majd innét fogom a buszokat indítani. Rögtön abban gondolkodok, hogy akár egyébként 2 is lehetne. Sőt, ezt a B1-et akár meg is lehet ide hosszabbítani. Egyszer. Még egyszer. No és akkor 1, 2. 3, 4, ott már van 1. Így változik tulajdonképpen menet közben az embernek az elképzelése arról, hogy mit is akarja és hogyan akarja a dolgokat. Bekötöm, jó sűrű megállókiosztás, és meg is vagyunk. Itt pedig mind a 2-nek tudok megállót csinálni, ez jó, mert ez tud egy ilyen átszálló pont lenni. Ott van az egyik, és itt a másik, csak meg kell várni, hogy a P3 is oda menjen. Jó, ez így akkor már tökéletes lesz, és majd legfeljebb lehet indítani még egy másikat, ami majd erre fog menni. Hát ebben a városban egyébként még nagyon nagy potenciál van, azt azért lássuk be. Ide, Light Density, kamrássálok. Az Old Factory, Candace lesz a következő, illetve természetesen vannak francia épületek is. A francia signature buildingeket azért azt gondolom, hogy le lehet tenni, mert hogyha erre ránézek, akkor mondjuk a német épülethez abszolút jól tud ez illeszkedni, tehát nincsen ezzel semmi baj se. És akkor nagyjából így mondjuk most vagyunk 8600-nál, azt, hogy mondjuk még 10.000 TP-t összeszedjük, az picit soknak tűnik, de akár még lehet is. Megpróbálok ide egy mixed housingot, és ez pont be is fog épülni. Ezeket itt kivettem, akkor tuti szétfogja, nem. Szétrombolta a zónát. Nem át, ne. Ó, még ott is szétrombolta meg az anyádat az, aki a világra hozott. Hát ez akkora nagy hely, hogy inkább akkor ezt itt megépítettem, és erre meg ott is rombolt. Ki érti ezt? Fú, micsoda hóvihart kaptunk a nyakunkba. Elég komoly. Mi a helyzet ezekkel a parkolókkal? Pont egy development point kéne, hogy ezt az underground parkingot ki tudjam oldani. Ide ez már nem fog elférni. A large parking sem, bár ha megfordítom, akkor igen. Gyere be egy ilyen szervízúttal. 2 medium parkoló sem. 1 medium, 1 small. Nagyjából. Meg 1-2
motorbicikli parkoló. Egyelőre, aztán majd ezen még lehet finomítani, de annyira tele van parkoló autókkal az utca, hogy az nekünk nem igazán jó, nekem sem igazán tetszik. Itt tökig tele van a parkoló. Nézzük meg ezeket az épületeket. Harmadik szinten vannak. Én úgy tudom, hogy német épületek csak abban fognak változni, hogy egyre magasabbak lesznek. Majd idővel. Szerintem akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket. Mindenkinek kellemes hetet kívánok. Sziasztok!